Mi csak? Ki mesél? Vackor. Lefogadom. Dr. Schindler Frigyesnél voltál ma megint, ugye? Na, ne is mondj semmit. Mi történt? Micsoda? Hogy mit csináltál? Na jó, tudod mit? Szerintem meséljük el a gyerekeknek, mert igen tanulságos. Jó? Foglalj helyet. Hát, gyerekek. Ült egyszer vackor, ült magában, morcos mogorván, nagy bánatában. Törte a fejét, töprengett éppen valami apró csöpp semmiségen. Kigondolt szépet, egy csuda szépet, valami apró csöpp semmiséget. Talán csak annyit és semmi másat, hogy látni kéne a többi társat. A többi mackót, az erdő messze, velük világra eltekeregne. Jutott eszébe ösvény, kanyargó, vackorfa 3, s egy kicsi kis tó. Kis tóban kácsa, tó fölött felhő, felhőbe bújva egy kerek erdő. Erdőben sok fa, erre-amarra, gyertyámfa, szilfa, cserfa, juharfa, iharfa, tölgyfa, s barlang, de mennyi, ahova kéne menni, te menni. Barlangba bújni, mászni a fákra, de nem csak egyre, legalább 100-ra. Gondolt egy szépet a csöp mi haszna. Mit csinál otthon az édesanyja? Gondol-e ő rá, édes fiára, akit beadta kímóvodába? Eszébe jutott az édesapja. Barna-e még a nagy bunda rajta? Na persze, hogy barna. Miért is ne lenne? Gondolja vackor. Megnézem este. S érik-e vackor, mint amakorban, mikor 4 kézláb járt még a porban? És a sok vackort eszik-e medvék? Fájna a szíve, hogyha nem ennék. Fáj, biza így is, hogy ne fájna, mikor itt kuksol szobába zárva. Ül elhagyatva egy kicsi széken, magában, árván, búva a szívében. Elönti vackort fekete bánat, majd összerontja íma házat. Homlokot morcol szemét lesütve, orrára létszál, vár, hogy leüsse. Azért te nagy bú, emenkű honvágy, mert megtépázták Boglyos bazontját. Megám a boglyost, lompost, loboncost, a karmolásban fő-fő kolompost. Tehát az a történet, hogy a csöpmedve nem játszott másképp, csak verekedve. Ide suhintott, amoda bömbölt, emerre karmolt, amarra körmölt. S mert karmolt körmölt, visszakarmolták, visszakörmölték, visszaporolták. Aki vereszik, ne sírjon, ríjon, ne bömbölészen és ne ordíjon, ne üljön árván, morcos mogorván, szívében búval, bánattal orrán. Mondjon csak ennyit. Már megbocsássál, ne haragudjál, és velem játsszál. És megbékélt akkor 1-2-re vackor.